Szia! Jól hallottam? Kiadó lakást keresel Tatabányán? Gyere, mutatok egy nagyon jót. Dózsakertben vagyunk egy 3. emeleti téglalakásban, ahol a felújítási munkák az elmúlt pár hétben fejeződtek be. Az ingatlan déli fekvése miatt minden helység nagyon napfényes. A klímával felszerelt nappaliból kiléphettek az erkélyre, ami egy belső udvarra néz. A WC és a fürdőszoba külön helységben található. A lakás gépesített és részben bútorozott is. Amennyiben tetszett az ingatlan, nyugodtan csörög rám. Köszönöm, hogy velem voltál ezen a sétán.